Hát, tátva van a szátok, mi? Tehát már ismertek. Piszkos Harry vagyok, a legenda, aki lenyúlta az összes ajándékot. Hát igazán nagy élményt jelentett nekem, hogy végignézhettem a kalandtúráját az északi és a déli hadjáratnak. Remélem, jól megizzadtatok és megszenvedtétek a furfangos feladványaimat. Így volt, Bulcsú. Hát persze, még nem vagyunk a végén. Akarom látni a forgatott videóklippeket, hogy megfelelnek-e a kényes ízlésemnek. Először mondjuk az északiak klipjét játszátok le. Egészen egyszerűen csak tegyétek ide az arcom elé, és indítsátok el telefonról most. Mondom most, türelmetlen vagyok, most. Aha. Ah. Értem. Hát ez elnyerte a tetszésemet. Neked, Borbála, mi a véleményed? Hát jó, akkor nézzük, mit hoztak össze a déliek. Indítsátok el a videót most. Meddig kell még várnom? Bekapcsoljátok végre, na azért. Aha. Yeah. Ah. Hát, ez is egész jó lett, déli brigád. Aha. Értem. Hát tudjátok, egy bandita úriember. Így mivel kiváló munkát végeztetek és eljutottatok a nyomomra, Üssekavics, így visszaadom az ajándékokat. Valahol megtaláljátok. Amúgy megnézzetek meg jól, mert idén most láttok utoljára. De ne felejtsétek el, jövőre visszatérek, mert Piszkos Harryt nem lehet elkapni. Ő legenda marad. Ha-ha. Ő legenda marad. Ha-ha-ha. Ha-ha-ha. Ha-ha-ha.